Jó ideje már, hogy a kínai gyártók betörtek Európába. Sok ezer van belőlük, jó, lehet, hogy az ezerrel egy kicsit túloztam, de tényleg nagyon sok van belőlük, különböző neveken, azt se tudjuk már, hogy ki kicsoda. Mégis vannak gyártók, akiket meg lehet tőlük különböztetni, ilyen például az MG is. Miért mondom ezt? Egy, hogy az autóit úgy hozza be Európába, hogy egyszer átment az 5 csillagos Euro NCAP törésteszten, ahogy ez az új MG4 Urban is. Ezen felül, ami nekem nagyon-nagyon tetszik, az az, hogy eddig utánozták az európai gyártókat, most viszont olyan mértföldköveket tesznek le egy-egy kategóriába, hogy szerintem az európai gyártók lesznek azok, akik őket próbálják majd meg ezután utánozni. Bocsi a hangomért, egy kicsit ez a klíma, napsütés, eső, non-stop kergetőztünk egymással, vetköztem, leöltöztem fel, egy kicsit ilyen hülye hangom lesz a mai tesztbe, de sok-sok szeretettel szeretném nektek bemutatni ezt az új MG4 Urbant, ami számomra eddig a legmeggyőzőbb termék az MG palettájából. Ennek több oka is van. Az első, ugyanazért az árért adnak egy nagyobb autót, mint a többi gyártó a kis kategóriát. Vegyünk például egy Renault 5-öt, Hyundai Instert, Mini Coopert. Ugyanebben az árkategóriában mozognak, mégis méretben nagyon-nagyon lemaradnak ettől az autótól. Mind csomagtér szempontból, mind beltér szempontjából, ezt majd meg fogjátok látni. Ez az autó konkrétan betört a kisautós kategóriába nagy autóként. Idézőjelbe tesszük most a nagyot, mert nagyobb, mint ők. Azzal, hogy teljesen elektromos, azzal nem okoztak meglepetést. Az MG-nek volt még elektromos autója, sőt, az ezelőtti MG4 is teljesen elektromos volt. Viszont ez egy teljesen új platform. Ez az új E3-as platform, ez most már első kerekes elektromos autót jelent az MG-nél. Eddig hátsó kerekes teljesen elektromos autóik voltak, mint az S5 vagy az MG4. Viszont ne feledjük el azt, hogy amikor egy autó új platformot kap, mindegy, hogy MG4 modellnevet adtak neki, attól függetlenül ez egy teljesen új autónak számít. A mai részben ezt az MG4 Urbant fogjuk megnézni kívülről, belülről, vezetési élményre úgy, ahogy már megszokhattátok, de mielőtt kezdenénk, iratkozz fel a csatornámra, még nem tetted, találsz itt használt autóteszteket, új autóteszteket, elektromosról lehet, hamarosan quad teszt is jön, egy kattintással nekem óriásit segítesz, köszi szépen, kezdjük is! Megjött az új MG4, róla is lesz tesztra, teljesen legyen kész a felújítása. Kicsi szöcske, majd meglátjátok. Kedves kollégám meghozta. Ott van. Ebből a 3-asból ülök át, és több mint egy évig MG3-mal jártam. Úgyhogy van egy jó összehasonlítási alapom.
Legjobban azért érdekel, mert MG4-et is vezettem sokat, az hátsó kerekes, de ez az új platform, ugye? Nézzétek meg, jó pofa, kicsit Teslás, sibészautó. De ugyanúgy a Hinodénél is megtaláljátok. No, vigyük el, mossuk meg, s akkor jobban fogjuk látni. Biztos. Több mint 1800 mm széles és 1550 mm magas az autó. Ez konkrétan egy kisebb családnak tökéletes méreteket jelent, hosszúságban is majdnem 4,4 méter, 5 mm hiány, de visszatérve az elejére a design részére, ez itt teljesen MG-s. Tehát aki látott már MG-t életében, az tudja, hogy ez a kis kitrömkedés itt elől nagyon MG-s, bár Teslára is hasonlít. Alsó nézetből pedig Porsche-s, tehát nézzétek meg, ha ezt az emblémát levenném róla, hányan találnák ki erről az autóról, hogy ez egy MG? Nem sokan. Felszereltség szempontjából ez a legmagasabb felszereltségi szint pont, ami nálunk van, az exkluzív. A nagy akkumulátorral ugye van egy 42 kWh-s és egy 52 kWh, 52,8. Tulajdonképpen ugyanakkor aksi van benne, mint a Renault 5-ösben. Szerintem ugyanaz is, mivel mindenki ugyanattól a 3 betűs cégtől vásárol manapság, ugye? De ez bőven elég. 400 kilométert mondanak vegyes használatra, valamint 600-at mondanak városi használatra. A lámpái teljesen ledesek, ez a két kis plusz LED is olyan Porsche-s, tehát tényleg igyekeztek arra menni, hogy nagyon tetszen az európai szemnek. Ez a motorházbeli törés is, ez is nagyon MG-s. Láttuk még más autón is, de nagyon-nagyon MG-s. Nekem egy az egybe adja a dizájn nyelvet. Az, hogy itt szépen kitüremkedik az első sárvédő, ugyanúgy a hátsó is, ez egy nagyon jó dizájnelem arra, hogy egy pufibb autónak tűnjön, de nem csak tűnik annak, hanem az is. Amit kiemelnék az elejéből, az itt ez a légbeömlő, ami nem csak egy dísz, hanem tényleg valójában hűti a kerekeket, valamint ugye itt középen nekem nagyon tetszik, hogy ezt nem hagyták egybe, hanem itt. Konkrétan ez így felvisz a jelre, felviszi a szemedet, összehúzza, és középről szimmetriát teremt az autónak. Nem tudom, ti így látjátok-e, de számomra ez egy ilyen nagyon nyilvánvaló cucc. Plusz, amit még kiemelnék, az az összeszerelési minőség, hogy a hézagok az elemek között nagyon szépek. Nincs az, hogy itt nagyobb, túl kisebb. Áramvonalas az egész. Látszik, hogy a levegő szépen akar játszani rajta. Nem éles törésekkel van tele, hanem szép, hajlított, gömbölyített cuccokkal, ahogy egy elektromos autónál is megszokhattuk. És hogy az előbb elmondtam, majdnem 4,4 méter hosszú ez az autó, és a kis kategóriába van besorolva. Ez egy vicc. Felni. 14-estől indul, azt hiszem, ha jól emlékszem, ezen konkrétan a 17-es felni van. Nagy tükröket kapunk, ezt a beltéri résznél is majd meg fogjátok látni, ezt imádom, mikor egy autó normális tükör van, főleg ha városba kell használni, parkolásnál, bordura, stb. Nekem ez a rész itt, így, ezzel a puppal, ezzel a kis izével, ezzel a spoilerrel és Renault Megane 4-es. Imádtam azt az autót, mai napig egyik kedvenc dizájnom, és ez az autó nekem azt adja vissza, főleg ebbe a szegmensbe. Itt. Alul a bokánál felhúzták a műanyagot, hogy a sziluettet egy picit jobban megadja. Ettől is, hogy mondjam nektek, nem SUV-sabb, hanem nem néz ki olyan olcsónak. Tehát nem az van, hogy csak egy fém egyszerűen befejeződik, hanem van még egy plusz borítás, amitől egy picit drágább terméknek tűnik ez az egész. Amúgy árba, nem tudom, addig beszéltem róla, 19.900 eurótól indul az alapcsomag, és fontos tudni, hogy már az alapcsomagban benne van a hőpumpa, hátsó kamera, a 160 lóerős villanymotor, a 42-es aksi, ugyanúgy megkapod a 12-ös kijelzőt, középre minden, úgyhogy nagyon oda tették alapcsomagként. Térjünk rá a kedvenc részemre dizájnilag, ez pedig a háta.
Milyen gyönyörűen köti össze ez a LED bár az egész hátsó részét, és ez nem újdonság, nagyon sok autónak van így, ennek mégis valahogy különösen jól áll. Az, hogy két nyílacska jelzi a pozíciónkat kétfele, az is úgy szétviszi a tekintetünket, tehát nem kicsinyíti az autót össze, hanem sőt, még nyújtja szanaszét, plusz ez a két púppal, ahogy úgy kihúzta a hátsó részét, szerintem tökéletes lett. Az MG Cyberster modellen találtok még ilyen nyíl alakú fényszórókat, kell ez a kis hátsó spoilerünk, itt is ledes féklámpánk van, itt is ledes ködlámpánk van ebbe a kicsi részbe beültetve, ide megkapjuk az Urban feliratot, ugye a 7 év garancia, vagy 150 000 kilométer, ezt már nagyjából tudhatjátok is. Ugyanaz a cseh, mint a Volkswagennél, az MG jellel nyílik a csomagtartó. És itt jön az autó egyik legnagyobb előnye a többi kis kategóriához képest. Lehet, hogy így elsőre nem látszik, de ebben az autóban több mint 570 liter pakolótér van. Nem elég, hogy itt van egy nagy egybe részünk, amit hogyha kivesszük ezt a kalaptartót, akkor tényleg nagyon jól tudunk pakolni. Még itt, hogyha én felnyitom, de külön kapunk 95 liternyi pakolóteret. Az MG igazából ezt úgy közli le, hogy plafontól az aljáig, és így akkora csomagtere lesz, mint egy Skoda Enyaqnak, ami az egy picit durva belegondolva, hogy egy ilyen kis autóba hogy tudtak ekkora teret hagyni. Még melléje úgy, hogy hátul úgy férsz benne, mint egy király. Tehát én nem értem, de megcsinálták. Nem tudom, hogy leckéket lehetne tőlük venni ebből a szempontból, mert minden egyes gyártó, kisautógyártós, mindenki azon küzd, hogy legyen csomagtér az autóba, mert ha lesz csomagtér, nincs lábtér. Ha nincs lábtér, akkor nem férnek. Tehát örökké egy küzdelem, legtöbben úgy kötöttek kompromisszumot, hogy hátulra csak gyerekek férnek be, itt nem. Mielőtt rátérnénk a beltérre, ott is először a hátsó teret fogjuk megnézni, mert eszméletlen, hihetetlen. Azelőtt szeretném megköszönni a Csibész Autónak, hogy ideadták nekem ezt a tesztautót, de ugyanúgy a Hinode Car Expertnek is, mivel hanem ők biztosították volna, nagyon szépen köszönöm. Megtaláljátok őket Hargita és Maros megyékben, ott forgalmazzák magát az MG márkát. Csíkszeredában egyelőre a Nestnél, majd a Hyundai szalon mellett lesznek elérhetőek. Marosvásárhelyen pedig a Suzuki és a KGM szomszédságában találjátok a Györgye Dózsa 274 szám alatt. Webcímek, telefonszámok alul fel vannak téve, jelentkezzetek tesztvezetésre bátran. Mert ezt az autót kipróbálva nem azt mondom, hogy egy új vezetési élményt fogtok megtapasztalni, mint ahogy mondjuk egy BYD Atto 2 DMI-nál elmondtam, hanem megtapasztaljátok azt a vezetési élményt, amikor egy stabil, nagyméretű, a családodnak bőven elegendő autó hozza az összes feature-t, amit ma már elvársz, és árba pedig sokkal kisebb, sokkal gyengébb konkurensek vannak. És maga a márka valahogy vagány. Nem egy Dongfeng, vagy nem egy olyan egyszerű kínai márkának érződik ez. Nagyon-nagyon rá tudtak menni erre az angol vonalra, és nem engedték el az európai formatervet. Szerintem ez az autó egy teletalálat. Nézzük meg, rám beállított ülésekkel. Csak vegyem ki a mikrofon kábelt a seggem alól. Figyeljétek meg! Hát ez mi? Ezen kívül teljesen lapos mindenhol. Tehát hogy van ekkora hely? Úgy, hogy hátul még csomagtér is marad. Figyeld meg! Tárolórekesz az ajtóba, hátul, mindkét oldalt, középen, kis légterelő. Kapunk egy darab Type-C-t is. Kajlóülés mondjuk sok kilátást nem hagy, de attól függetlenül, hát ez durva. Hátra teszem a fejem, és épp csak ez a kilógó plusz hajérje. Hú, hát ez nagyon-nagyon kényelmes. Nagyon. Középen. Tökéletes, mivel nincs középen kardán alagút. Lábam nagyon jól fér. Hát, ez igen. 2 darab Isofix, ugye? Gyárilag betéve. Még egyszer ugyanazt tudom elmondani. Most jön az a pillanat, amikor azt mondják, hogy na csináljátok utánunk.
Ez helykínálat. Ahogy kint is mondtam nektek, bárhogy sorolták a kis autós kategóriába árilag, méretileg egyáltalán nem az. Fejterem bőven van. Egy az egybe úgy ülök benne, mint egy C-merciben. Kinyújtom a kezem, messze van az ajtó, pont, hogy elérem a középkonzol, 12,8 incses, hogyha valakit érdekel, 7 incses az előttünk lévő vezető dashboard, vagy minek nevezzem, ez egy képernyő, ahogy már megszokhattuk minden egyes mostani autóból. Ahogy mondtam nektek, én egy picit elfogult vagyok, nagyon sokat használok MG-t, most is abból ültem át, és csak javítottak rajta minden szempontból, ergonómiailag. A két könyöklő úgy találja meg a helyét, a két könyököd, hogy egyszerűen ebben nem tudsz belekötni. Hogyha hosszúba kell menni, épp csak itt alul fogod a kormányt. Kormány azt mindig ki kell emeljem, nekem nagyon-nagyon tetszenek ezek az MG-s kormányok. Brutálisan jó minőségű anyagnak érződik, bőrrel be van vonva, fűtött, még melléje. Az alja is lapos, a teteje is. A nyomógombjaink fizikaiak. Itt van 2 darab csillagunk, amit be tudunk állítani bármire, tehát amit mi szeretnénk, arra használjuk fel. Ezen kívül az anyaghasználatot, hogyha nézzük. Koppan, de ahogy jövünk lefele, mindenünk puha, amihez igazából hozzáérünk. Ezek a dolgok is pedig egyelőre nem tudok nagyobb tapasztalatot mondani, egyelőre úgy vannak összeszerelve, hogy semmi nem recsen, semmi nem koppan. Konkrétan ez egy normális autónak érződik, tehát egy kis autós tesztre készültem, és ez egy normális autónak érződik. Tuti biztos, hogy látszik a kamerán is, hogy mekkora a helykínálat benne. Tehát jó, nem úgy nyújtózó benne, mint egy Dockerbe például, de ez nem is az. Ez nem is az. Tehát ez egy tényleg családoknak kitalált, városi, ahogy a neve is mondja, urban, de attól el tudsz vele menni lazán. Egy közeli városba, egy Brassóba, egy vásárhelyre, bárhova. Most amúgy Csíkszeredából lehet ezt számolni, most itt vagyunk. Előre ugrottam picit, de még egy picit az anyagokat itt vegyük végig. Tehát mind ez a rész, amit itt behúzunk, és annyira ergonomikus, mikor kell becsukd az ajtót, hogy eszméletlen. Ezeket a gombokat már ismerhetjük, középen megvan a könyöklőnk, felnyitható, nagy tárolórekesszel. Amúgy tárolórekesz birodalom van benne, ajtóban, középkonzol alatt, itt a 2 pohártartó, még itt egy izé. Ha itt megnézitek a műszerfalnak az anyagát, minden puhított, a varrás, ahogy fut. Nagyon tetszenek ezek a szellőzők is, szép kialakításuk van, bár a klímától van ilyen orrhangom. Nagyon-nagyon szép kialakításuk van, szépen megoldották. Egyszerűen én csak azt tudom mondani, hogy látszik az, hogy egy olyan autót akartak piacra tenni, amivel leverik azt, amelyik árkategóriába belépnek, de ezt sokszor megcsinálta már az MG. Nem az első alkalom, a ZS hibrid szerintem erre a legjobb bizonyíték. Arra is tudtok tesztet nézni, hogyha ide kattintotok. Induljunk el, hogy lássátok, hogy mi újság. Közben mondom itt, amit tudni kell. Kicsit furák ezek a karok, nekem főleg a bal oldali, hogy nem a lámpa van rajta, hanem az index és az ablaktörlő, mivel jobb oldalra került a kapcsolókar. Nem is kapcsolókar, elnézést kérek, irányválasztó kar, mert ez már csak arra jó, igaz? Teljesen automata, mivel elektromos autóról beszélünk. És ami megkülönbözteti még nagyon konkurencia társaitól, hogy ebben 4 féle regeneratív üzemmód van. Általában 3 van az elektromos autókban, ugye gyenge, közepes és erős visszatöltés. Esetünkben van egy olyan is, hogy egypedálos üzemmódnak is nevezhetjük, mint egy Insterbe, hogy reagál arra, ahogy mi viselkedünk. Ezt sok ember szereti, sok ember nem szereti, bár aki megszokja, azután az nem tud lemondani róla. Tehát én Hyundai tulajoktól hallottam, hogy egyszerűen utána már nincs kedved vezetni azt az autót, ami úgy működik, ahogy. Ebben most vissza van állítva a visszatöltés minimumra. Én szerintem így a legjobb vele menni, hanem egy kicsit úgy bólogat a cucc. És nagyon biztosan ülsz benne, így most kanális tetőkön mindenem végigmenve egyszerűen a futómű az csodálatos hangszigetelésben. Szerintem a legkirályabb lett ez az MG az összes közül. Vezettem az egészet, több mint 10 000 kilométert mentem ZS-sel, HS-sel, 3-assal, 4-essel,
de eddig ez vett le a lábamról a legjobban. Kényelem szempontból is, és az ülésre kitérve, még egyszer, nem elég az, hogy mennyire jól támaszt, jó a combtámaszt, stb. Elektromos ülés van benne, igaz, hogy ez a legfelszereltebb változat, az exkluzív, ugye, táblafelismerőn már szól, de 6 pozícióba állítható elektromos ülés van benne, anyós oldalon már nem jutott, és úgy be tudtam állítani, ahogy legjobban szeretem. Ami érdekes, hogy ebbe az autóba úgy ülsz, mint mondjuk egy S-Crossba. Tehát az ülés pozíciód az olyan mini SUV is. Egy az egyben jól látok mindent, nagyok a tükrök, tehát tényleg ilyen beton tükröket raktak. Mi kell egy városban? Nem akarod lepatkázni a felnit, mert miért akarnád? És jól látsz mindent. Ahol tér is pici, direkt most itt ez egy olyan kanyar, ahol ezt jól le lehet tesztelni, a csikiak azok tudják, hogy jössz le a Nesztől, itt van ez a nagy visszafordított örökké nézet, hogy az átjárót miért pont oda tették, ahol az áoszlop kitakarhat mindent, na de mindegy. Lényeg az, hogy nincs nagy holtér benne. És eszméletlenül direkt a kormány is, olyan MG is, ahogy szokott lenni. Nekem nagyon-nagyon tetszik az, hogy ők egy picit sportosabbra adják ezt a kormányérzetet, de minden autójukban. Akárhogy elektromos vezérlése van, mégis valahogy én egy direktebb kormánynak érzem, mint nagyon-nagyon sok más autójét. Nem fogom kikapcsolni a táblafelismerőt, hogy halljátok, hogy milyen hangjai vannak, de ki lehet 2 gombbal, pak belemész és egyből ki tudod lőni. Én úgy vagyok vele, hogy nem lövöm ki, úgyis mindjárt kiérünk a városból, és akkor már más a történet. Ma van a Székely körverseny, az előbb voltam és csináltam pár fotót. Az MG Csibész ott is részt vett, sőt, adott egy MG3 Hybrid Plus-t a szervezőknek, hogy könnyebb legyen a verseny lebonyolítása, úgyhogy benne vannak ők az ilyen karitatív eseményekbe is. Most is egy rosszabb útszakaszon vagyunk, töredezett beton, kanálistetők, foltozások. Nagyon szépen dolgozza ki. Legtöbb hang, ami jön, az a gumi. De esetünkben most például a csomagtartót se hallom, aztán hallám, ha kimegyünk, akkor kiderül. És gyorsulás az tökéletes, 160 lóerőnk van, 8-9 másodperc között van a 0-100, de itt ezek a számok már nem túl érdekesek, itt inkább az az érdekes, hogy ha mész 60-70-nel és akarsz egyet előzni, ugyanolyan erőd van bármelyik pillanatban. Ugye hasonló lóerős a BYD Dolphin Surfje, az egy kisebb autó méretre, de hasonló erőt tudnék, tehát ahhoz tudnám hasonlítani, hogy elektromos autóba erőre, abba éreztem ezt, hogy fú, hirtelen hogy elkezdi szedni a lábát. Ugye ez az új platform azért sokat változtatott az MG-k, az elektromos MG-k viselkedésén. És pont zöldet kaptunk, köszönjük szépen! Nagyon precíz a kormány, mindig tudod, hogy hol van a kanyarba. Ami egy picit negatívum most is számomra, hogy itt visszatükröz ez a króm cucc a klíma mellől, elég rendesen. Ezt azért megoldhatták volna jobban, mert ha nap a hátunk mögött van, ilyenkor egyáltalán nem szabadna zavarjon. Na, kaptunk hátul sötétített ablakokat, ez is az exkluzív csomag része. Nem biztos, hogy kell. Döntse el mindenki. Ez igazából azon is múlik, hogy mennyit szállítasz gyerekeket, mennyit kell ők a kocsiba maradjanak, mert akkor azért kell a sötétítés. Ha sokat utaztok, szükség van rá. A kanális tető, az
csak egy hang. Se a kormány nem befolyásolja, nem irányítja el az autót, ugyanazon a nyomvonalon marad végig. Óriási első ablakunk van. Pont azt nézem, hogy talán családi mi volt, Opel, azt a mindenik, mi volt a nevük, Zafira, azokban volt ilyen nagy óriási első ablak, hogy tényleg az ember azért lásson mindent. Vannak ezek a kis csíkok, amik az átjáró előtt szoktak lenni, és így megcsinálják ezt a rezgést, nem is érzi. Futómű az szerintem puhára van hangolva. Most kimegyünk, megnézem, de attól függetlenül, hogy feszes a kormányérzet, úgy gondolom, hogy a puha az a futóműben. 17-es felnivel is szépen nyeli el a dolgokat. Valószínű, hogy ide nem is kell ekkora, bár az autóhoz ez néz ki jól, tehát tényleg arányába. Na mindjárt kiértünk a városból, és akkor nem kell többet figyelmeztetni, ne idegeskedj. És most kaptuk meg a 100-ast. És ott is van, 101. Nagyon megy. Fú, te. Jó ez az autó. Aha, most van egy 70-esünk. Újra szóval. Könnyen elfeledkezel, mese nincs. Tehát annyira jó az ereje, hogy könnyen elfeledkezel. Konkrétan hátra visz. És újra egy 70-es. Igen, itt sokkal letérő. Hát ez az autó, ez abszolút kiszámítható, 100-nál is. Nagyon-nagyon szépen veszi a lapot, jól betámaszt a kanyarban, nem érzik itt puhának a futómű. Valószínű, hogy csak a függőleges mozgásra állították puhábbra, az oldalmozgást azt keményen hagyták, hát ez... Azt a mindenit, de szépen megy. Ajjaj. Túlságosan is megy. Tehát nincs késés, nulla késés van, sima, normál módban megyek. Nézzétek, egyből. Fordulókör. Nézzétek meg. Ki adja ki? Hasmagasság 130 mm. Hogy példát tudjak nektek mondani, és Skoda Octavia 140. Úgyhogy pont arra eljön egy szembe. Tehát tökéletes ez a hasmagasság. Hétköznapi autós ez is, és nem kis autós hasmagasság. Szász. Ez nagyon tudja. Azt a mindenit, hogy megy.
Semmi nem jön. Szép nagy évet tudunk venni. Látszik, hogy konkrétan hajtunk bele az esőbe. Most jó kanyaros lesz az út, úgyhogy ki tudjuk próbálni még egyszer a futóművet is. Középen a telefontartó indukciós, de gondoltak rá, hogyha mondjuk egy kicsit jobban akarsz cikcakkozni, akkor nem mozogjon, teljesen alkantarázott bevonata van, valamint a telefon két oldalról meg van támasztva, szóval nem tudom hányan nézték át ezt az autót, de konkrétan végig gondolták úgy, ahogy kell. Nagyon jók a teleszkópok, tehát nem pattogsz el, egyből leveszi azt a megdobást, amit a talaj ad. Fékhatás, éppen csak, hogy hozzáérek és tökéletes. És ott a 100. És bárhonnan. Fú, hajrá MG. Ezt sokan imádni fogjátok. Biztos vagyok benne. Akinek eddig kicsi volt a kijelző a 4-esben, meg ott van a nagy. Akinek nem tetszett, hogy hátsó kerekes, mert itt nálunk télen azért nem is valami jó. Annak ott van első kerékkel, tessék. Akinek nem volt elég a csomagtér, annak ott van 570 liter. Akinek nem volt elég családi a méret hátul, annak most ott a méret. Akár 4 felnőtt nagyon kényelmesen utazhat el vele. Csomagostól 8 darab normál méretű repülős bőröndöt fal be. Azt a minden, de jó. Istenem. No, ott a falut már hogy veri az eső. Ez az autó, ez azt csinálja, amit akarsz. Szoktam mondani sportautókra, hogy a végtagodnak a meghosszabbítása. Ez az. Nagyon pici nyúlással, az is inkább lejtőre. De hát a lejtőt azt egy autó se tűri nagyon. Nagyon jó. Helyes, hogy hagytak fizikai gombokat is. Klímának, klíma sebességének, hangerőnek. Nem nagyon élvezzük azt, amikor mindent a képernyőről lehet csak állítgatni. A kamera 360 fokos. És ugye itt még az autónak a kerekeit is látjuk. De szépen adja le. Nem túl hirtelen, nem pergeti el a kereket, hanem mintha egy jó számítógép számolna tényleg. Azt, ez az új platform, ez adja. Sokan fogjátok szeretni. Próbáljátok ki. Üljetek bele. És nem csak ez a jó benne tényleg, hanem hogyha egy kicsit lazábban akarsz menni is. El vagy nézelődve, ez az autó nem megy le a nyomvonalról. Tehát nagyon sok olyan tulajdonsága van, amit más autókban szerettünk. Nagyon felvették a kesztyűt az MG-sek, úgy gondolom. Nézzétek meg, hogy fekszik bele.
Kerék, jó. Megdob az út, mert ilyen. Hát ez ha egyedül vagy, nincs család, akkor élvez ki vele egy hegyi utat, mert ki lehet. Ahhoz képest jó bírja, én így használom, mióta nálam van, nagyjából, mert próbálgatom. Filmezem, megállok félre, blablabla. És 300 kilométert mutat 74%-on, ami azt jelenti, hogy 400-at ilyen vegyes használat mellett tényleg tudja. Városban 600-at mondanak, én azt is elhiszem, mert ott nincsenek nagy gázadások, nincs nagy igénybevétel, és egy ilyen erős motor, egy 1500 kilós kasznit lazán kell vigyen. Lazán. Amellett, hogy milyen menet tulajdonságai vannak, mennyire praktikus városba is. Ez most főleg a fiataloknak szól. Élőben van rajta az időjárás, a TikTok, a YouTube, a Spotify, tehát minden live-ban működik rajta. Pont azért, hogy amíg töltögeted, addig se unatkozzál. Hogy nagy az igény az ilyesmire. Tényleg nagy az igény. Nem szabad ezt egyszerűen eltitkoljuk, hogy társadalmunk szerves része ez a történet. Úgyhogy ők ezt egyáltalán nem vették félváron, mondjam így. Egy nagyon jó árérték arányú terméket állítottak elő, és a sok vám meg minden ellenére 19.900-ért be tudták tenni a piacra, olyan helyre pozícionálni, hogy többiek azért nyögjenek, nyeljenek kettőt, mert hogyha az emberek ezt kipróbálják, beleülnek, mennek vele egyet, nem fognak több pénzt fizetni egy kisebb autóért. Biztos vagyok benne. Összegezve az egészet, ha elektromos autót kerestek, nem nagy kategóriába, egyszerűen nem tudok más mondani nektek, ami jobb lenne ennél. Egyszerűen nézzétek meg, mit ad a piac, mit ad a paletta, de az MG olyan tökéletesen helyezte el ezt az autót a termékskálán, és nem csak saját magánál, hanem a konkurenciával és szembe is, hogy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon nehéz még egy olyan autót mutatni, ami ugyanezt így mind tudja. Tehát ahogy az elején is elkezdtem, ők tulajdonképpen egy etalon teremtettek abba a kategóriába, amiben idáig igyekeztek bekerülni. Most a többi autó igyekezhet abba, hogy mindezt hozza ugyanilyen áron, amit nagyon nehéz, annak ellenére ugye, hogy a roncsprogram most már idéntől azt is meghatározza, hogy csak azokra az elektromos autókra fogsz kedvezményt kapni, amit Európába gyártanak. Őket nem érdekli. Ugyanabba az árba be fogják tolni, mint azt, amelyikre megkapod a kedvezményt. Úgyhogy nézzétek meg, próbáljátok ki, mindenképp menjetek egyet velem, mert megéri. Ha csak élménynek fogjátok megtartani az agyatokba, akkor is egy olyan élmény lesz, amivel örökké hasonlítgatni fogtok mindent. Én legalábbis ezt tapasztalom idáig ezzel az autóval kapcsolatban. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem voltatok a mai részben is. Vigyázzatok magatokra, jó autózást, sziasztok!